Sziasztok, hát tavaly, de nem indultam el. Fizika versenyen. Az idén elindítottam magamat, és úgy gondoltam, hogy ilyen a legjobbik eddig között eddig be fogok jutni, és be is jutott. És azt kívánom a többieknek, ugyan tavaly előtt ők voltak a jobbikak, és ma jönnünk helyettük másik, amelyik ők csak a második, meg a negyedik helyet fogják elhinni. Sziasztok! A harmonikus rezgő mozgás esetén a testre hatók eredője a kitéréssel egyenes ellentétes irányú, a nagyság egyenesen arányos a kitéréssel. Miért nem mondtál? Miért nem mondtál? Miért nem mondtál? Az arányossági tényező a harmonikai rezgő mozgása jellemző direkciós állandó, melynek jele zárójelbe D egyenlő N alatta M. Tehát az F egyenlő mínusz D szer Y. Vége. Itt nagyon nagy botrány. Állok elébe. Nem vagyok csicska gyerek. Akkor gyere Jól már. kérlek, ne. Tényleg? Tényleg. De nagy Jampi vagy. Hagyd már. Állandó számmértékben megadja az egységnyi kitéréshez tartozó harmonikus erő nagyságát. Általánosságban megállapíthatjuk, hogy egy test minden esetben harmonikus rezgőmozgást végez. Vége. Mozogjatok, azt hiszi, hogy most ez hülye. Azt hiszi, hogy mi halljuk az egész. Figyelj! Ki van a házba? A fekete bárány, a topless DJ! Hey! What's up, man? Yeah! Figyelj! Pákó! Vedd le egy kicsit, vedd le! Itt nem halljuk a zenét. Itt nincs zene. Nincs zene? Hát hogy lehet? Hát, hogy összenyomkodtál mindenféle gombot. Nem. Hát de. Na, gyere ide, Attila. Nem mondtam neked, hogy ezt kapcsolom ahhoz, hogy nekem ez az összes angfa. Hol van itt Attila? Hát beszarok. Ez élőadásban vagyunk, gyerekek. Hát vele ne szalakoztok. De mi van? Semmi köszönjük, hogy eljöttek hozzá. Ez a harmonikus rezgőmozgás dinamikai feltétele. Te még a Facebook. Tessék! Paula egy boci, de amit tud, az tuti. Pudingot főz rajta foltál. Kóstold meg a kanaladdal. Mondott ez a mocskos gyerek, mi? Édes vanília fincsi csoki. Ezt tudja Paula, a napszencsis boci. Paula pudingja szupersztár, minden foltja csak rád vár. Paula, puding újdonsága tej legjavából mókás foltokkal. Paula a Dr. Ötkertől, frissen vár a hűtőben. Azért neki nem lett a kép. Bassz meg. Mindegy, majd összevágjuk. Bassz. De mi van? Mi ez? A rugón rezgő test rezgés ideje csak a rugó állandójától és a test tömegétől függ, de nem függ a rezgés amplitúdójától. A rezgő T egyenlő 2 pi szer nagy gyök alatt M per D. Vége. Can't touch this. Gyere ide! Can't touch this. Menj oda-vissza, já! Can't touch this. Nézd meg, be is pisítál! Nézd meg, lepisítál, nézd meg! Szétverem az autót! Nézd meg a... Ezt kell csinálnie! Produkció! Ezt kell csinálnie! Ezt kell csinálnie! Ott van, te húgyozta az autótra! Ezt kell csinálnie! De. Everybody, let's get me hola, let's get me hola, everybody, yeah, everybody, let's get me hola, let's get me hola.